Na, sziasztok, én Hunter vagyok, és öm, én is belekezdek ebbe a videózós cuccba, mint sok ember. Ott van Szefi, Hörbi, VP Gamer, Varus, a Miklós, a Gruna Miklós. Nagyon jó videói vannak, meg az Ozóiver Gábornak, meg elég sok embernek. Szóval én is belekezdtem ebbe a videózós cuccba. Tehát ez csak ilyen bemutató videó volt. Nézzetek, lájkoljatok, iratkozzatok fel, hogyha jónak találjátok a videóimat. Öm, a, hát bemutatom nektek, hogy miről fogok nektek majd videót csinálni. Itt lesz az Old MT leginkább, meg még nem tudom, majd hogyha találok játékot, akkor majd arról is. De leginkább csak Old MT-ről egyelőre, meg az ilyen cuccok. Raúl. Szóval ennyi lenne. Sziasztok!